Sziasztok! A korábbi részekben beszéltem egy-két népszerű és világhíres whisky márkáról, amit idehaza is szélesebb körben ismernek a fogyasztók. A skót whisky esetében ezek blended whiskyk voltak, ezért ismételjük is át gyorsan, mi az, hogy blended whisky. Blended whisky egy vagy több lepárlóból származó single malt whisky és valamilyen single grain whisky házasítása. A legnépszerűbb blended whisky márkákból 2-3 van, amit a legtöbb fogyasztó fel tud sorolni, ismer és esetleg kóstolta is. De a skót blended whiskyk spektruma ennél jóval szélesebb, hiszen 2 évszázadot átölelő hagyományról van szó a blendek esetében. Most a blended whisky történetének áttekintése nélkül térjünk rá a márkákra, és vegyünk át néhány olyan márkát, amit itthon esetleg kevesebb helyen lehet látni és kóstolni. Amennyiben tudjuk, kitérek az adott whisky fő alkotó részére, azaz a legjellemzőbb single maltra, ami a házasításban van. Kezdjünk egy olyannal, amivel azért lehet találkozni vendéglátóhelyen is, illetve a boltokban is, ez pedig a Teachers. Emlékszem, még a 2000-es évek elején már találkoztam a nevével, de mivel nagyon régi a márka, így a nálam jóval idősebbek is emlékeznek rá. A Teachers márka alighanem legismertebb tagja Highland Cream névre hallgató, magas maláta whisky tartalmú kiadás. Ez 1884 óta létezik, és a mai napig itthon is elérhető a kereskedők kínálatában. Benne lévő füstösséget az Ardmore Single Maltja kölcsönzi neki. Ha nézte valaki a videóimat, akkor gondolom nem lepődik meg senki, hogy ez a márka is egy szatócsboltból indult. William Teacher egy glasgowi szatócsboltban dolgozott, ahova be is nősült, és whisky árusítással is kezdett foglalkozni. Az üzlet olyannyira beindult, hogy miután licenszet szerzett a kimérésre is, nem volt megállás, és 18 boltjuk lett. Aztán megalapították az Ardmore lepárlót 1898-ban, 1960-ban pedig megszerezték a Glendronach Distilleryt. Így a 60-as, 70-es évek Teachers blendjeiben ebből a lepárlóból is találunk alkotórészt. Később a céget felvásárolták, ahogy annyi mindenki mást is, és az Ardmore-ral együtt ma már a Beam Suntory menedzseli a márkát. Ha figyelmesen nézelődünk a Fortepanon, akkor régi vendéglátóhelyek fotóin felfedezhetünk egy jellegzetes fehér címkés whisky palackot. Ez nem más, mint a Black and White Blended Whisky. Címkéjén 2013 óta egy fekete és egy fehér kutya látható, amely tematika korábban inkább a hirdetéseikben szerepelt. A márka története a 19. század végén indult, méghozzá James Buchanan whisky kereskedő és blender vállalkozásából, és először The Buchanan Blend néven létezett. Aztán a 20. század elejétől viseli a mostani nevét. A whiskyt könnyed karakterűre alkották meg, hogy népszerű legyen az angol piacon is az ottani szájíznek megfelelően. Eredetileg a Dalwhinnie, a Clynelish és a Glendullan maltok alkották, a többi kevert whiskyhez hasonlóan a Black and White is világszerte népszerű, és megfordult a popkultúrában is, például James Bond is fogyasztotta az egyik filmen. A White Horse Blended Whiskyről nekem mindig az jut eszembe, hogy mivel egyik főalkotó része a Lagavulin Single Malt, ezért a gyűjtők és a geekek a mai napig előszeretettel vásárolják a régi idők palackozásait, amiben ugye régi Lagavulin párlat található. Állítólag ma is a neves Islay-szigeti Maláta whisky az egyik alkotó része a keveréknek, ez az információ márka mai tulajdonosától, a Diageo-tól származik. Egy biztos, a White Horse története ugyancsak az 1800-as évek végétől kezdődik, és egy James Logan Mackie nevű fickóval indul, aki társtulajdonos volt a Lagavulinban az 1800-as években. Azonban mégis inkább unokaöccse, Peter Mackie neve bukkan föl gyakrabban a márkával kapcsolatban, hiszen a whisky márka indulása és a név bejegyzése hozzá köthető. A whisky nevét egy régi edinburghi kocsmáról kapta, amit The White Horse Cellar Innnek hívtak, és a család nem messze lakott tőle. Peter Mackie később az 1920-as években kész volt megválni a cégtől, amit ekkor már Mackie & Company néven hívtak. Fia és egyben örököse, sajnos az első világháborúban meghalt, Peter Mackie pedig 1924-ig élt. Ezután a cég neve White Horse Distillers-e változott, és a mostani Diageo elődjéhez került. A whisky ma is kapható, időnként Magyarországon is elérhető. Hogy egy szóviccel éljek mindjárt az elején, lehet, hogy erről a márkáról azt mondani, hogy nem ismerik itthon, az több, mint sarkítás. A zöldüveges Cutty Sark Blend viszont az amerikai szesztilalom alatt csempészáruként került be az államokba, és lett népszerű a kifinomultabb amerikai polgárok között, akik nem igazán akartak rossz minőségű moonshine-t inni. A Cutty Sark története a 20. század elején indult, és nem máshoz köthető, mint a legrégebb óta működő, patinás londoni bor és párlat kereskedő céghez, az 1698-ban alapított Berry Brothers & Rathhoz. A Cutty Sark Blendet 1923-ban alkották meg, miután már több korábbi blended whisky szerepelt a kínálatukban. Ezzel a whiskyvel kifejezetten az amerikai közönségnek akartak kedvezni. Az ital a nevét egy hajóról kapta, ami az utolsó brit teasszállító vitorláshajó volt, és egyben a leggyorsabb. Etimológiai érdeklődésűeknek még érdekesebb információ lehet, hogy a hajó pedig Robert Burns egyik költeményében szereplő boszorkány rövid ingéről kapta a nevét. A Cutty szó rövidet jelentett, a Sark pedig inget a skót dialektusban. Na de vissza a whiskyhez. A
desztillalom után népszerű maradt az államokban, és a 60-as évekre az első whisky márka lett, ami átlépte az 1 millió eladott kartont odát. A Cutty Sark alapanyagául a későbbi Edrington cég elődjének whiskyjei adták az alapot, de közel 40 féle single malt és 2 féle single grain alkotja. Az Edrington aztán 2010-ben meg is vásárolta a márkát a Brave Brothers-től, és azóta új kiadásokat is létrehoztak. Ez volt tehát néhány olyan márka, amiket ugyan lehet kapni a magyar piacon, viszont a nagyobbak mellett egy kicsit talán a radar alatt vannak. De mégis érdemes őket felfedezni, hiszen a whisky nem csak egy ital, hanem maga a történelem, a hagyomány és a palackba zárt idő. Tartsatok velem a továbbiakban is, amennyiben a kóstolás mellett érdekes whiskyvel kapcsolatos tartalmakat fogyasztanátok. Sziasztok!